Azt mondod, leveszem a subát, adhatod a gubát. És én, Kül Tamás, csakis a mákos, 50-es. Guba? Aztán ne legyél buta, nem messze van Buda, megyek és lesz ám csuda. Suba ide, suba oda, lesz ottan majd tanoda, s hogy ki ne törjön a boka, inkább lészen csoda. Csoda vagy te, Kül Tamás, csak úgy, mint mindenki más, akiben ott a fény és szeretet, amit gyógyít és etet. Gubával, subában, hangok sodrásában kapom el a dallamot, alkotom a nagyot. Lemezlovasok táncterén, barátokkal, te meg én, egyé válva teremtünk, egyet teszünk, szeretünk. Nem is lehet semmi más, csak őszinte szó, vallomás, szerető szívű emberek, nyerek, nem veszíthetek. Tominak Moncsi vers az ország egyik legjobbjának. Puszi!